Na halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Eljött az idő egy kis TMK-ra, fiatalabbaknak tervszerű, megelőző karbantartás. Bár itt ebben az esetben már nem kifejezetten megelőzésről beszélünk, ugyanis a probléma megtörtént. Adott egy világbajnok fantasztikus, szuper jó szkenner, pontosabban ez csak az előlapja, ez az AOR AR8000 szélessávú vevő, ahogy a felirat is mutatja, Wide Range Receiver. Igazából a hivatalos megnevezése a magyar szaknyelvben ez a kommunikációs vevőnek a kézi változata lenne. Tényleg fantasztikus pilótavizsgás készülék. Rengeteg rádión van, volt, szerintem még lesz is. Ez az egyetlen egy olyan készülék, aminek a használati útmutatója mindig benne van a táskámban kinyomtatva. Hát egész egyszerűen olyan komplex és összetett funkciói vannak, hogy bevallom férfiasan, nem tudom őket megjegyezni. No, de minden szupersége ellenére ennek a rádiónak is van egy típushibája, mégpedig az, hogy mivel elmúlt körülbelül 20-30 éves, bizony a gumigombsor elkopott. És ilyenkor mit lehet csinálni, hogyha már izomból két kézzel, lábbal, mit tudom én, az orroddal meg a füleddel nyomod és akkor sem reagál? No, ilyenkor szokott jönni a gumigomb felújító készlet. Mutatom nektek, ez így néz ki, adott egy ilyen szilikonos ragasztó genya, meg ilyen kis icipici műanyag pogácsák, és ezt kell oda ráragasztani. Ez már itt egy kézgombsor. Annyit még hozzátennék, hogy amennyiben a gyári kis gumilapocskák helyére kerülnének fölragasztva, akkor mutatom itt síkban, annyira megemelkednének ezek a kis fekete bigyók, hogy állandóan nyomnák az összes gombot, és a rádió megőrülne. Így hát azt kell csinálni, hogy a jó öreg tapétavágó vagy más néven snitzer segítségével le kell vágni az eredeti, azt a kis vezető réteget, ami ott ugye megmaradt. Nagyjából 1 millimétert le kell faragni minden gombnak a tetejéből, nagyjából egyenesre, amennyire sikerül, és utána lehet ezeket a kis bigyulákat fölragasztani, és szépen csipesszel a helyére illeszgetni egyenként. 24 órás száradási ideje van ennek a történetnek, én adtam neki durván 30 óra száradási időt, biztos ami biztos. Úgyhogy most fog érkezni a puding próbája, az a bizonyos evés, mert hogy össze fogom szerelni a készüléket. Itt van ugye a hátlapja, ott fönn meg található a javítókészlet alatt az előlapja, úgyhogy ez a kis javított gumigombsor fog oda fölmenni. Mutatom nektek, bocsánat, fejjel lefelé van, hogy én tavaly az Enter gombot, ezt az egyet megcsináltam mintának, és nagyjából 1 éves tesztelésnek vetettem alá. Hát konkrétan olyan érzékeny lett, hogy míg az összes többi gombot az Enter gomb kivételével konkrétan kalapáccsal kell ütni, nyomni, fúrni, rúgni, bármit csinálni, akkor sem működött szinte, az Enter gomb egy nagyon finom érintésre már reagált. Úgyhogy úgy döntöttem, kicserélem. Hát elérkezett a puding pillanata, meg fogom enni, minden gomba helyén maradt, úgyhogy remélhetőleg a következő videóban már arról tudok beszámolni, hogy a készülék gyönyörűen működik, nagyjából úgy, ahogy a 80-as évek végén, a 90-es évek elején a japán mérnökök azt megálmodták. Na, AOR 8000-es vevő videóról ennyit. Ha tetszett a videó, nézzétek meg a többit, iratkozzatok fel a csatornára, vagy csináljatok, amit akartok. Szép napot mindenkinek! Alihó!